Srácok, ez itt Havens Hollow, a Warzone új Resurgence pályája, és a magyar játékosok 90%-a csak fogalmatlanul járkál rajta. Ebben a videóban végigvisszük a teljes Hollowot 5 pontban. Megnézzük a mapot és a puikat, a legjobb dropspotokat, hova érdemes droppolni, a meta loadout felépítését perkekkel és felszereléssel, és megnézzük a mai top buildeket is a meta szinten, hogy mit érdemes hozni, melyik fegyvert. Előszedjük a titkos easter egg-eket is, és a végén megmutatom skacok, hogy hogyan is kell lehozni egy endgame meccset, és mire kell figyelni, tehát egy játék elemzés is lesz benne, úgyhogy tartsatok velem. Let's go! Jó, szevasztok srácok és lányok, egy Stupid Gameből, és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmasat szeretettel üdvözlöm mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok. A mai videóban, ahogy a introban is mondtam, megnézzük az új Resu mapot, Havens Hollowot, és hoztam nektek egy ilyen kicsit összetettebb és kicsit hosszabb videót, úgymond kisokost tutoriált, hogy minél jobban megkönnyítsem a dolgotokat Havens Hollowon, és minél többet nyerjetek majd az új mapon. Ti is, legyen az casual játékmódban, vagy akár rendes Resurgence játékmódban is. Szóval nem is fogom nagyon húzni, srácok, a hétvégén megtartok live-ban Twitch-en, videó leírásban itt van a Twitch és a TikTok link is, mert egyszerre szokott menni mind a két helyen a live emelet, skacok. Menetelünk tovább, pénteken érkezik a legjobb beállítások videó, minden ami a Warzone Season 1-hez kell, hogy maximálisan fusson a számítógépeteken, max FPS-e, vagy akár full grafikávú, úgyhogy tartsatok majd velem ott is, és kész az egész éves content summary is, úgyhogy metalódattól kezdve okosító videóig minden be van tervezve. Szóval skacok, hogyha tetszik a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor meg egy dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokan nem vagyok feliratkozva a csatornára, úgyhogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfit Guy tartalmakról sem. Ennyi a sztori. Én Slimfit voltam, talán a következőben. Lehetek jók. Na srácok, akkor gyorsan fussuk is át Havens Hollowot, hogy mégis mik a fő poik és hova érdemes droppolni. Igazából ez nem egy szokványos Resu map. Először nekem, úgy ahogy mondtam a hírek és infók videóban is, nagyon hasonlította arra a 99-re, hogy akkor most ez mi a tököm is akar lenni, és mit akarnak így bedobálni ide mindent egyszerre, és akkor ennyi. De amíg nem játszottam rajta, addig nem tudtam, hogy amúgy ez egy jó map, nekem nagyon tetszik. Nagyon sok olyan hely van belőle, ahol, hogyha nem figyelünk oda, akkor elég komolyan el tudnak rakni minket. Nagyon sok high ground van benne, itt a épületek is lássátok a épületeken is, hogy nagyon sok helyről le tudjuk tartani föntről is a enemit, és általában a gyöngébb játékosok nem, hogy a főfelen nem néznek, hanem még a takmapot se nézik. Szóval amúgy itt is, mint mindenhol, az a legjobb sztori, hogyha high groundon vagyunk. És amúgy úgy van felépítve a map, hogy mindig tudunk elég jól pozícionálni jobbra és balra is. Elég jók a kialakítások a mozgás értelmében. Szóval menjünk rá a fő poikra, srácok. Mansion, ez maga az a nagy villa, Black Zombiesból ismerhetitek ezt a mapot. Igazából early game-ben kurva sokan droppolnak ide, hot drop szokott lenni, ne kérdezzétek, hogy miért. Én szerintem olyan nagy loot story nincs itt igazából, de mégis mindenki ide droppolgat és itten nyomják a killeket, szóval hogyha akartok, akkor itten el tudtok indítani egy jó 10 killes meccset, hogyha ügyesek vagytok és érzitek magatokba a bugit. Aztán itt van a Riverboat másodiknak, itt igazából underrated a loot, benne van ugye a easter egg storyban is, úgyhogy ezt majd beszélünk róla később. Szerintem jó kis dropspot. Lumber Mill, elég sok a fölle helyszín, és tele lehet kemperekkel, úgyhogy ezt igazából nem annyira ajánlanám, de amúgy legtöbbször a Coal Depotra, Main Streetre vagy a Mansionre fog szűkülni a kör, úgyhogy azért jó tudni, hogy mi hol és mi merre van. Train Station, ez igazából nem rossz, úgy chilles hely, és az a egy gond van vele, hogy kurva sok oldalról be lehet támadni. Tehát föntről is, lentről is és oldalról is betámadhassák, szóval nagy esélye annak, hogy le fognak törpartizni. Ugye itt a templomban jó a loot, vagyis legalábbis olyan szinten, hogy tudsz
fölvenni fegyvert, és ha átfutsz trainre, mert látod, hogy lőnek ott, akkor le tudod third partizni. Szóval nem rossz a Train Station, de third party gépezet. Main Street skacok, a Main Street az full close range SMG meta paradise, tehát itten a épületek között lehet igazán elsajátítani a közelharci fajtokat, úgyhogy ha azt akarjátok gyakorolni, akkor ezt a részt ajánlom mindenképp, mert itt lesz mit bőven gyakorolni. Emellett még a Research Centerre is droppoltunk párszor, de amúgy elég gyönge volt skacok, úgyhogy én igazából nem ajánlanám, nem tudtunk csak kénykeservesen venni loadoutot. Legtöbbször mondom a Riverboat és ez a Train Station az, ami nagyon adta, és azokra tudtunk fókuszálni, hogy ott tudjunk gyorsan loadoutot venni. Szóval, ha kezdők vagyunk ezen a mapon, akkor igazából a drop és a loot mennyisége dönt el mindent, és hogyha hollowról beszélünk, akkor 3 fajta drop van. Van a safe drop, a biztonságos drop, van a agresszív drop, benne van a nevive, és van a stratégiai drop is, és hogy melyik micsoda, arra most mégis megyünk. Safe drop, tehát biztonságos drop, ahova ledroppulsz, és akkor egyszerűen össze tudod szedni a loadoutra, vagy 2 fegyvert föl tudsz venni, hogy le tudjál lőni valakit legalább. A Riverboat jó erre a helyre. Agresszív drop, arról már beszéltünk, az a Mansion lesz, mert itt lehet a legtöbb killt összefarmulni, hogyha olyan fajta játékosok vagyunk, és végül, de nem utolsó sorban a stratégiai drop az igazából a Train Station lesz, vagy itt a Coal Depot és a Lumberminnek a kombinációja. Innen, hogyha gyorsan megszerzitek a loadoutot, akkor igazából egész mapra tudtok rotálni, Train Stationről is jobbra és balra is tudtok rotálni. Na srácok, akkor itt is vagyunk a menüben, meg fogjuk nézni, hogy mégis milyen perkeket és milyen felszerelést kell, vagy szükségeltetik vinni magunkkal, hogyha Havens Hollow-ba akarunk nyerni, vagy Havens Hollow, ahogy tetszik. Skacok perk rendszer, újra 3 perkünk van, ezt már magyaráztam a videóba, amelyikben összefoglaltam a Season 1-es infókat, és igazából itt is vannak perkek, amit én szeretek vinni, most éppen presztígyeltem, úgyhogy azért nem fogjátok látni konkrétan, vagyis hogy azért lássátok úgy, hogy én mást viszek, mert éppen presztígyeltem, szóval csuk vannak azok a perkek, de amúgy én személy szerint a Mountainert ajánlom, azért mert Havens Hollow-ba amúgy is vannak magaslatok, és hát magas épületek, amikről igazából, hogyha benne vagy a kombatba, akkor nem akarsz ejtőernyővel baszakodni, meg ejtőernyőt nyitogatni, de hogyha beteszel a Mountainert, akkor nem fogsz sebződni, és szó nélkül leugorhatsz, közben újra tölthetsz, vagy utána újra tölthetsz, vagy ráugorhatsz enemire úgy, hogy nem fogsz lesebződni. Második perknek a Sprintert használom, a Sprinter you can use Tactical Sprint, tehát a Tactical Sprint amúgy ki van véve a játékból, gondolom azért, mert készülnek a grappling hookos integrációjára, és lassítani akarnak a játékmeneten. Viszont ha használod a Sprinter perket, akkor ugyanúgy tudsz sprintelni, mint az előző Warzone-ban is. És a harmadik, én vagy a Temperedet használom, mert az 2 plate-et ad, általában Quadsban a Temperedet használom, mert 2 plate-et ad, és akkor 2 plate-et kell csak betölteni, vagy pedig a adaptívval tudsz egyesével plate-elni, meg igazából 10%-ot dob a movementeden, és igazából a fegyverkezelésed is jobb lesz, és a explózívok, tehát a robbanások ellen is jobban ellenállsz. Ezen kívül skacok, amit még ajánlok, az a Skevi, mert a halott ellenfelektől hamarabb szedő össze több golyót, meg plétet, meg kest, meg mindent. Még amit ajánlok, az a Ghost, ezt már ismerjük nagyon régóta, még VZ1 óta is, Ulvon nem lesz ő látható a pingen, hogyha a Ghost perket használod, és az utolsó, amit még használnék én személy szerint, hogyha nem épp ezt a 2-t használom, akkor az a Tracker. A Tracker Havens Hollow-ba nagyon jó segítséget nyújt a Tracker is, mivel a Trackerral látod a enemy footstepeket, tehát a ellenséges footstepeket, hogy meg tudod keresni őt és levadászni, és erre Havensbe szükség van, mert főleg a Main Streeten, ahol legtöbbször szűkül a kör a épületek között, szóval fogjátok látni majd a clutch videóban, hogy én is kerestem enemit, hogy hol lehet, attól függetlenül, hogy tudtam, hogy hol van, csak egyszerűen nem volt még olyan mapismeretem, hogy biztos legyek abban, hogy biztos ott van, ahol gondolom. Úgyhogy ezek a perkek, srácok, mondom még egyszer, adaptív, Tempered, Tracker, Sprinter, Ghost,
Scavy, Mountainer, és még akár a Quick Fix is hasznos lehet, mert nem ezzel playtelsz egy kézzel, hanem a Quick Fix-el. És gyorsabban regenerálódsz is. Equipmentnek skacok, meg hát én azt ajánlanám, most ugye a Aim Assist az nerfülve lett, tehát nem annyira erős, mint volt, szóval egérbillentyűseknek amúgy a smoke-ot dobok, és aztán lefajtolom a enemit hipfire-be, meta még mindig megy, vagy smoke-ot dobok, és Night Vision-nel nézem, vagy mi az a... Igen, Night Vision-nel nézem, és köröztül darálom, még mindig megy. Steam Shot, láthassátok majd a gameplaybe, hogy a Steam Shotnak is nagy hasznát vettem, és igazából még amit szoktam használni, a Semtex az alap, és a Combat Axe, tehát ezt a fejszét, ugye nincs Throwing Knife-unk a játékban most, és a Combat Axe-ul könnyebb befejezni a enemiket, akik már a földön vannak, miközben fajtolunk a többi enemibe, úgyhogy Combat Axe-ot is ajánlanám még mindenképp itt a sztorira. Mélébe igazából meg azt hoztok, amit akartok, ez csak azért kell, hogy elővegyük és gyorsabban tudjunk futni. És hogy mégis milyen fegyvereket használunk, srácok, világéletemben AR, SMG és poli voltam, és ez most se változott, viszont a új update-te a AR-eket egy kicsit máshogy kell építeni, nem sebeznek olyan jól messzire a AR-ek, mint ahogy azt tették előző Warzone-ba, és Haven's Hollow-ba amúgy meg igazából a short és a mid-range a story, tehát short, mid, ez a kettő, amin fajtolni fogsz. Long range-en amúgy se fogsz nagyon fajtolni, mert nincsenek olyan sztorik. Úgyhogy a fő meta, amit ajánlok SMG-be, erről már volt videó, és ez a MCP nevezetű fegyver. Itt meg is találjátok rá a buildet, és az SMG-nek és AR-nek pedig a M15 mod. Egy nagyon jó kezdő fegyver, mert ez alapból megvan, de hogyha advanced akarunk lenni, akkor a DS20 Mirage-ra beteszem ide a képernyőre a loadoutot, amit használtam, és elég jó, úgyhogy jövő héten arról is lesz videó, és Snipernek pedig ezt a VS Recont ajánlom, srácok, igazából, hogy látjátok, ki van maxolva a firepower-je, úgyhogy ez még lehet olyan, hogyha valaki sniperezni akar, akkor Haven's Hollow-on ez is jó lehet. És hogy legyen még egy SMG-nk is, a kokotra is ide teszem, ez a legújabb fegyver, amit a Battle Pass-ból tudtok kihúzni igazából, az a kokot nevű SMG. Szóval erre is ide teszem a buildet a képernyőre, nekem még nincs kiúzva ez a fegyver, hogy a PC-sekről se feledkezzünk meg a duf-duf shoti-ról, akkor teszek ide 2 shoti buildet is, ami a Basic alapján igazából jót mehet, nem tudom, próbáljátok ki, írjátok le kommentbe, és maybe csinálunk arról is videót, az egyik az a Akita Shotgun, és a másik pedig a M10 Breacher, tehát a Akita az igazából egy full automata shotgun, nekem nagyon bejön, és a M10 Breacher az pedig egy pump shoti, úgyhogy erre kettőre is megtaláljátok itt a képernyőn a buildet. És azok, amit a magyarok 95%-a nem tud, az, hogy Haven's Hollow tele van easter egg-ekkel, és egy-kettőt, hogyha nem árt egy-kettő egyszerűbb easter egg-ről tudni, ami igazából előnyhöz juttathat minket, de hogyha szeretnétek tudni, akkor vannak ilyen rituálékat kell csinálni, meg ilyen pampaságok, úgyhogy ha szeretnétek tudni, akkor itt van a fullos videó, amit a Ink Slasher nevezetű YouTube felhasználó és kódkreátor készített, úgyhogy őneki a videója alapján meg tudjátok nézni, és meg is tudjátok akár csinálni, hogyha gondoljátok, mert amúgy casualbe is működnek ezek a rituálék. De hogy mutassunk is valamit talán, srácok, a 3 easter egget hoztam igazából, ami fontosabb lehet, mert igazából azt akarjuk csinálni, hogy be akarunk droppolni, akarunk gyorsan loadoutot, és aztán meg killeket akarunk csinálni, és meg akarjuk nyerni a meccset, tehát olyan 3 fajtát szedtem ki ebből a videóból, ami igazából gyorsan és egyszerűen juttathat benneteket előnyhöz. És ezen fogunk akkor most végig menni, tényleg nagyon egyszerűek. Az első igazából az az, hogy megkeresed a Riverboat hajót, ugye ezt a hajódropot, szed össze valamennyi cash-t, amennyit csak tudsz, ugye, és bemész a nyerőautomatákhoz, mivel ez egy úszó kaszinó akar lenni, és a nyerőautomatáknál oda mész a automatához, amelyiknek az a felirat van a gépezetén, hogy Call of Duty, és akkor ott ki is adja neked a interakciót, elkezded nyomni a FFF, tehát hogy interaktivizálsz magából a gépe, és akkor elkezdi neked kidobálni vagy a pénzt, vagy van esély a jackpotra is, hogyha bedobja a jackpotot, akkor 20k instantba, tehát hogyha kvacba játsztok, amúgy megéri egy embert ráküldeni a gépezetre, hogy csapkodja,
a sztorit, már csak hogyha nem is azért, hogy loadoutot vegyetek, mert lehet addigra összegyűrik a loadoutról, de azért is, hogy utána tudtok advanced dolgot venni, vagy akármit, abból 20 000-ből. Úgyhogy ez is egy jó módja a gyors pénzszerzésnek, már ha beadja a jackpotot. A második skacok pedig a vízesés, ahol igazából be kell bogulnunk a vízesésbe, vagy be kell droppolnunk, hát nem bogulunk, mert amúgy a játéknak a része ez, és a map része ez a rész is, tehát egy törnyővel belandulunk a vízesésbe, és igazából itt lesz pár ládon, de nem is ez a nagy sztori, mert amúgy nincs bennük olyan nagy loot, hanem a nagy sztori az az, hogy megkeresitek a kincses térképet, ami itt van bent a barlangba, általában ugyanott a ládán, és kinyissátok, interaktivizáltok velem, és akkor mutat nektek egy bizonyos helyszínt. Most nekem éppen azt a helyet mutatta, ahol a vonat bemegy a alagútba, tehát oda kell menni, és akkor ott van valamilyen kincs elásva. Szokott lenni általában ott a bal szélén a tónál is felül, a híd alatt, hogy ott kell ásni, és akkor, hogyha oda mentek, próbáltok körbe menni a földön, akkor egyszer csak kiírja, hogy dig, tehát interaktivizálja ásáshol, akkor kiássa a sztorit, ki is jön a 20 000 cash, ez mindig van a 20 000 cash, csak kell tudni igazából helyeket, ahol el vannak ásva ezek a treasure-ök, úgymond, ez egyszer kivehető sztori minden meccsen, tehát a 20 kávú, mindjárt meg is van a loadout, esetleg úgy is lehet csinálni, hogy valaki a levegőben marad, egy meg a vízesésnél megnézi, hogy hol van maga a kincs elrejtve, és addig a másik majd pont oda droppol, és mindjárt tudja is ásni, és vehetitek is a loadoutot. És rácok, a nyulas a harmadik, igazából ez specialist perket ad, szóval ebből nem vesztek loadoutot, és néha amúgy lehet időpazarlásnak is tűnhet, mert amúgy 3-szor próbáltam ki. 2-szer megevett a gáz, mert nem spawnult a nyúl, valami véget, de az a lényeg amúgy, hogy ide jöttök a tóhoz, ide a felső részre, és itt a parton kell járkálni, és megkeresni a nyulat. Ez egy nyúl lesz, ami futni fog, és lila füstöt fog maga után húzni, és hogyha lelövitek, egy hit, amúgy egy kolyó, nem kell egy tárot beleéreszteni, úgy, hogy én csináltam, oda mentek, akkor lesz ott egy ilyen reward a lootba, amit dob. Tehát a nyúlnak a úgymond feje, amit ugye a vadászoknak szoknak kitömni ilyen díszeket, és akkor visszamentek ebbe a felső házba, ebbe a fordított L alakú házba, felmentek, és a tűzhely fölé leteszitek, úgy, mint egy trófeát, mint egy díjat, akkor elkezdi kidroppolni a specialist perkeket. Tehát itt láthassátok is a videón, hogy 2-t mindig droppol minden meccsen, de azt hiszem, hogy csak egyszer spawnol a nyúl. De mondom, ezzel én azt látom, hogy ez elég időhúzós és elég kényes amúgy, szóval ezért tettem ezt a harmadiknak. Igazából a legjobb a vízeséses sztori a 3 közé. Nos, kacok, akkor megyünk is rá a endgame-re, amit ígértem, hogy meg fogjuk nézni, hogy mit, miért és hogyan csinálunk, hogy nyerjünk egy wines gameplayt. Igazából ebből sok dolog már igazából automatikusan megy, szóval csak játszok és csinálom, és aztán úgy történik, ahogy történik. 4. körnél vagyunk, lássatok, 2 killem van, szóval nem volt olyan nagy sztori, de lényeg a WV, tehát lehoztuk a végére a meccset, úgyhogy megyünk is rá. Most azt hiszem már sokat szorra jöttem vissza, és nincs meg a loadoutom, úgyhogy megyünk, nézzük, hogy mit, miért csinálunk. All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in. Alapvetően erre a részre húzok, mert hogyha jól lássátok, azt látom, hogy ott a távolban volt valaki, arra rá is lőttem, de itt nem tudom, hogy milyen információ van, tehát erről a részről a mapnak nincs információ, hogy van-e itt valaki, vagy kempere itt valaki, és amúgy nem is ismertem még itt a szorít, hogy mi van itt, úgyhogy mindenképp ide jöttem, hogy megnézem, nem-e valaki hátba mög minket, vagy erről oldalról betámad minket. Nice shop. Visszaveszem a popot. This one's high risk, high reward, so keep your eyes open. Fire ineffective. Check target course. Vegyünk load. És most már mondhattátok is volna, hogy miért nem vettem vissza a popit, hiszen volt 5K, ami aztán most már 9K lett. Egyszerűen biztosítani akartam a terepet, közben hallottam, hogy DK már úgyis
beszélget a Sopró, meg errefelé orientálódik a mapon, úgyhogy megvártam, hogy ő vegye vissza őt, és addig én meg biztosítom a sztorit, hogy tényleg ne támadjon be minket hátulról senki. Itt most megpróbálok egy-két sniper shotot beadni, valami ilyet ezzel Rakonnal valahogy nem ment, de szerintem azért, mert még mindig nem tudom, hogy melyik gombomon volt az előző Warzone-ba a Hold Steady, mert én úgy emlékeztem, hogy Shiften, de Shiften van a csúszásom is, és mind a kettőt nem tudom egyszerre berakni, szóval nem tudom, hogy mi történt az dologgal magával, de igazából szerintem ez véget visszahettem a shotokat. Na nézzük. Ott. De az a load az nem jó? Hát, eléggé tartják. Figyelj, én ezen $50 így beleszállok. Mit szólsz? Ricsi, add a pénzed, veszek lódot. Jaj, nem kell? Jó van, akkor. Hát én is elfogadjuk a supportot. Tessék. És pénz. Legyél már egy almaros majd amúgy. Szíves. Friendly loadout. Armor box. Össze kell, ki kell húzom a csipát, komolyan mondom, badd meg amúgy. Júj. Amúgy arra... Közben beszűkült a kör, de én még mindig a hajósokkal foglalkoztam, mert láttam, hogy a fiúk el vannak a loadout-tól, és mindjárt, amint megláttam ezt a DS-20-as Mirage-t a földön, mindjárt le is cseréltem a sniperem, mert ennek nem volt sok értelme, hogy ottan lövöldöztem őket. Igazából úgy nem tudták, hogy miről van szó, szóval nem voltak olyan jó játékosok, hogy vettem észre, mert ha igen jók lettek volna, akkor már vissza is lőttek volna, de én sem voltam jó, mert nem bírtam előni őket, úgyhogy most megyünk tovább. Csipában Rikon mondják kurva jónak. Hát az a nénikédet. A hajósokkal majd meg fogjuk szívni. Azt harom, én ezt kiveszem most már. Csak akkor reciek. Leave no one behind. Az egy-két shot bement, de nem sok minden, úgyhogy visszajöttem és kivettem a loadoutomat, és közben a srácok arra a bal felére orientálódnak. Itt majd fogjátok látni, hogy én még visszamegyek és megpróbálom ezt a restartani, mert ők itt vannak, akkor én próbálom ezt a restartani és leinfózni nekik, hát ha olyan dolog történik, ami kihatású lehet ő rájuk. Én mondjuk itt egyedül vagyok, ők hárman vannak ott, úgyhogy így próbálom szupportálni őket. Tudok venni. Egy-két shotot el fogok most sütni, de ahogy mondtam korábban is, sajnos a Black Ops 7-es AR-ek nem erre a long range fightokra vannak kitalálva, úgyhogy nem nagyon fog sikerülni komoly sebzést bevinni. Remélem, hogy azért ezzel valamit fognak kezdeni, mert ma hozzá vagyok szokva a jó öreg Kilo 141 hő, ami nagyot ment long range-en is. Vettem egy precit, hova kéred? Hajóra mehet szerintem. Kapják. Megpróbálok lemenni alulra, még engedi a kör, úgyhogy benézek alul, hát ha onnan egy-két jobb shotot el tudok szerválni magamnak. Itt el is kezdnek befutni, hogyha lássátok, onnan a hajóról potyognak le. Amúgy ezt a palit talán még meg is csináltam volna. Long range-en amúgy az egy kicsit észrevettem, hogy segít, hogyha legugulok, miközben lövök, akkor pontosabb a fegyver, vagy kisebb a recoil, valahogy így tudom elmagyarázni, de valahogy pontosabb a fegyver, legalábbis egérbillentyű. Itt pont nem sikerült, úgyhogy vissza is húzom, ne halljak ki. Lássátok, a többiek még mindig arra a bal felére orientálódnak, és amúgy ez egy elég jó game leosztás így, hogy szét vagyunk állva, és akkor mindenki soroz valakit. Igazából a Max 92 az komplet nem tudta, hogy hol van, az egy bot volt, legalábbis a viselkedésű bőítével, pedig nem is casual-t játszottunk, úgyhogy érdekes. Alul vannak a folyóba. Itt már is infóztam a többieknek, hogy alul vannak a folyóba, de tényleg jön a kör 15 másodperc, úgyhogy nincs értelme ezzel már itt játszani, úgyhogy regroupolni kezdek a többiekkel. Nagyon nagy. Én balra nézem. Down. Itt van bent. Azt egyet befejeztem, mert lássátok, hogy még
5-en vannak ellenünk, tehát mindenki, aki meghal, az már nincs velünk, vagyis nincs ellenünk, úgyhogy legyen befejezve, ne pottyanjon le, nehogy tudják húzni a csapattársai. Itt közben előrébb jövök, lássátok, head glitchbe vagyok, úgyhogy védem a testemet, hogy csak headire tudjanak lőni, hogyha ügyesek, és akkor innen megpróbálom beinfózni, hogy mégis merre rotálhatott ez a csapat, de valószínűleg már jóval előrébb járnak amúgy, vagy még össze is találkoztak a fiúkkal, mert ott látom, hogy komoly piros pöttyös fightokban vannak, és ez mindjárt fog is kiderülni tovább. Head to the safe zone. Halt, mögöttünk! Inbound. Zompul. Ebben a pillanatban most hallottam jobbra egy csúszást. Közben mondom, hogy zompul, mert én csak most vettem észre a headglitches scoutoskodásom után, hogy a zóna nem velünk van, tehát nem nekünk dolgozik. Most jobb oldalon lehetett hallani azt a csúszást. Head to the safe zone. Halt, mögöttünk! Inbound. Zompul. Most, és azért izélem le fő a kamerámot, mert nem tudom, általában nem találnak el annyira, hogyha főle jobbra-balra mozgatom a kamerát, vagy csak ez ilyen muscle memory ide berögződés amúgy. Úgyhogy megyek gyorsan fedezékbe, és aztán vissza is nézek a palira. Hogyha ügyes lett volna, akkor tudta volna, hogy én már eljöttem erre, de közben banni voltam, meg nem tudom mit csináltam, nem tudom miért, de nem volt ügyes játékos, úgyhogy nem vette észre, hogy mit csinálok, úgyhogy vissza is fordulva meglátom őt, és be is fejezem. Te somsz, honnan jössz? Itt visszafordultam, közben látom, hogy már DK fekszik, meg hallottam is a mikrofonban, nem lehetett nem hallani, többiek hallottak. Ez, hogy miért akarom pofondobni a gránától, ezt abban a pillanatban nem tudom megmondani, hogy miért. Valószínű azért, mert látom, hogy bockines a pali, tehát arra gondolok, hogy biztos nem olyan jó játékos, úgyhogy ha baszok neki egy gránátot, akkor lehet, hogy meghal bele. Ez most nem aktuális ennél a verziónál igazából, mert amúgy most nagyon sok játékosnak bot skinje van, nem tudom miért nem állítsák át a skineket, vagy nem találják meg a régi skinjeiket, de ez egy jó játékos volt, és lesz is, meglássátok mindjárt a gameplaybe. Nyomta is a slide-ot, befajtolok SMG-vel, hogy hipfire-be elkezdjem darálni. Azt hittem, hogy vissza fog fordulni, de nem fordult vissza. Úgy, ugye tudjátok, hogy egérbillentyűvel általában hipfire-rel kezdünk be. Meg amúgy igazából minden fegyverre hipfire-be kéne bekezdeni. Rátartod rá enemire, és akkor már utána célzó pontosan, de a hipfire is jó kezdés, mert az is sebez valamennyire. Le is törtem, de úgy fut, mint a nyúl, úgyhogy utána ugrok, de látom, hogy annak esélye nincs már. Szóval azt nem érem utom, DK közben főszedte magát, itt jobbról egy pali lesz, ebben a fightba beleállhatnák, de 37 másodpercünk van összesen ebből körből, és amúgy közben a gáz már indul lassan, úgyhogy nézzük is. Itt a pali, megint mozgatom a kamerát. Jobbról megint itt egy pali. Ebbe is beleállhattam volna még, és megcsinálhattam volna magamnak killnek, de nem csináltam meg, mert úgy éreztem, hogy a túlélés a két stimmel sokkal jobb opció, mint az, hogy most én ebben a fightba beleálljak. Amúgy lehet, hogy meg is lett volna, mert DK-t figyelte éppen. És én meg majdnem full play-ten voltam. Jó van, de hányan a gázba? Közben mögén fordult, és jött is, lőtt is. Ilyenkor benyomtam a stimmet, hogy egy kicsi speed boostot kapjak, és megpróbáljak úgy pozícionálni, hogy benne legyek a körbe. Van. Stand to you, soldier. Safe zone. Safe zone. Itt be is jövök, itt látom, hogy mögöttem futott egyik csávóka, úgyhogy itt le is fekszek a replét, és látom, hogy már csak egyedül vagyok. Na most itt már kezd fölmenni a pumpa. Mi fog vajon most történni? Egyedül vagy, Ricsi. The war zone. Stay alive. DK közben mondta is, hogy egyedül vagyok, ott láttátok azt egyet elfutni, azt egy palit, újratöltés, Lehozod. és most már balról kezdem hallani, hogy jön valaki be. Lehet mondani, hogy ez most patkánygamerség, de én most meg fogok állni, úgy döntöttem, és megvárom, hogy belefusson a kardomba. 1v1v1. Nagyon nagy.
szerencsére nem tudta, hogy itt bújok, úgyhogy be is jött. 1v1, tehát 1v1 van, valószínű az a pali a bounty, de még mindig nem ismerem a mapot, mindig nem tudom, hogy vajon fölülről ez alatt a idő alatt még én itt replayteltem, megvártam, nem ugorhatott fő és gyertett be mögém, úgyhogy most ki fog menni és körbe fog nézni. Hátul is. Now finish this. Utolsó tudod, merre van. Akkor nézzük is meg, hogy mi is történt, srácok. Ugye a bounty-nak éppen vége lett, tehát most már nincsen semmi fogalma arról, hogy hol van. Amúgy is csak annyi lett volna, hogy valahol itt van. Azt tudom, hogy ezen futott el, és valamelyik épületbe mente be, úgyhogy mindjárt megpróbálok a fal mögé menni, és a fal mögött végig menni, hogy ne adjak neki lehetőséget arra, hogy messziről elkezdjen bémelni. Ez kint neked jobbra kell, és ki is elmenjél. Úgyhogy. You've got gas moving in. Most mondhattátok volna azt, hogy negyedik volt lent a HP-n, minek playteltem újra 1v1-be, úgyhogy egérbillentyűs vagy, és a kont is meg close range-be előnybe van, mert még mindig előnybe van, hiába mondjátok, hogy nerfölve van a aim assist, még mindig előnybe van, úgyhogy minden plate számít, úgyhogy minden head számít, szóval fölnyomta a plate-et. Már itten komplet hallom, hogy itt fut valahol amúgy, de még mindig nincs rálátásom, hogy hol lehet. Tudom, a házba. Ott most hirtelen amúgy láthattad volna, Simfit. Ott. Mert ott van. De én nem gondoltam volna, hogy az ő. Úgyhogy hagytam, hogy egy kicsit jöjjön. Menjél ki elé, menjél. Itt már hallani, hogy leugrott. Már lépked. Miért AR van a kezembe, azt ne kérdezzétek. Nem vagyok biztos ebben MCP-vel amúgy, mert csak 40-es a tár, és mindig elő van a faszba. Itt is majdnem kifogytam. Ki elé. Itt van mögötted. Itt lehetett látni is, hogy ő is a falat használta, és a fedezéket használta. Arra várt gondolom, hogy én lőjek először. Itt becsúszott, amikor becsúszott, itt már tudtam, hogy ez az a pali, aki ugyanott movementelt, amikor granátot dobtam a jó előbb. Szóval itt már gondoltam, hogy ide valami extra cuckő, és láttam, hogy van még egy streamem, úgyhogy megpróbáltam neki megadni azt a targetet, amit remélt, hogy elő fog bukkanni, és ez az a target, hogy megpróbáltam magamat sebezhetőnek mutatni. Hadd lőjé, legyen meg örömöd, aztán kihúzom jobbra. Most kihúztam jobbra, alig van heltem, majdnem meghaltam. Replate? Nincs esély. Minek replételni? Fölösleges replételni, mert akkor az alatt ő beugrik és megöl. Mi a következő lehetőségem? Mivel ár volt a kezembe, összes golyó megmaradt, minden egyben golyó megmaradt, és van egy streamem. Tehát most fogom hallani, hogy jobbról ő kezd el begyönni, úgyhogy bedugrantom a streamet, és megpróbáljuk betörni a kameráját azzal, hogy a stream speed boost-tal, tehát a gyorságú, visszacsúszok és ráfordulok. Itt már látni is, hogy azt se tudja szegény, hogy merre néz. Sikerült bekerülni mögé, a kamerája arra néz, tehát szerintem hirtelen azt se tudta, hol van, vagy hogy fordítson a kontrolleren, hogy észrevegyem, és aztán már csak be kellett fejezni. Itt láttátok a hipfire-t. Még mindig hipfire-be lövök, és le is törte. Tehát mindig lőjetek hipfire-be először, aztán célozzatok. Aki először lő, az nyer. És aztán már csak be kellett fejezni. Szóval ennyi is, kazak. Kikapcsolom a kamerát, és nézzétek meg akkor a saját szemetekkel. Itt az kint neked jobbra kell, és ki is elmenjél. Úgyhogy. You've got gas moving in. Tudom, a házba. Menjél ki elé, menjél ki elé. Itt van mögötted. Húgyos! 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 Ez TikTok klip, én azt mondom. Ez nagyon TikTok ez. Mehet a YouTube-ra.
Let's fucking go, GG chat. Remélem tetszett a videó, és várom kommentbe a véleményeteket, vagy még, hogyha van egy-két dolog, amit hozzátennétek, azt is szívesen várom. Ja, és írjátok le, hogy ti milyen fegyvert használtok Haven's Hollow-on, és mennyi vinetek van eddig. Tari a csatatéren.